Más szeretettel köszöntöm itt az Egvény gyógynövényzöldben. Persze mondok arra, amivel foglalkozom. Alapvetően a Balatonfelvidék gyógynövényvilágát hivatott a helyszínt bemutatni. Több mint 500 gyógynövényfaj egészen a kondolásra tegyük a kertben. Jellemzően a célunk az, hogy azt a divers növényvilágot, amit a Nemzeti Parki területen is megtalálhatunk, azokat minél szélesebb körben megismertessük, felhívja rájuk a figyelmet és a hasznosításaik ...nak különböző formáit találjuk a Balatonfelvidéken. Alapvetően a célunk itt az, hogy egy fenntartható gazdálkodási, ökológiai szempontból fenntartható gazdálkodási metódust dolgozunk, és minden csak helyi termelővel alakítsunk olyan kapcsolatokat, aminek hatására helyi termelőket tudnak előjelíteni. Kísértőkben jellemzően természetesen, mivel a Nemzeti Parki területen minden növény védett alapból, tehát a növény gyűjtésnek korlátai vannak a mi területünk, a növény termesztés viszont minden szempontból érdekes. Egyben alapfogalommal kezdenék, ki az, aki gyógynövényes tehetődött el hozzájátoknak van. Gyógynövény termesztési tapasztalata, gyűjtési használ, tanult egy gyógynövényekről, egy-két kezet lehet, köszönöm szépen. Ki az, aki fogyasztott már gyógynövényt valamilyen formában? Szuper, örülök neki, hogy nem ez teljesen ismeretlen, akkor azt hiszem, azra beszél. Fogalom bevezetésként, ami fontos. Mit nevezünk gyógynövénynek? Lehetnek a értelemben az a növénynek, a gyógynövénynek, ami akár a hagyományos gyógyászatban, négy gyógyászatban, vagy egyéb más hagyományok szerint, akár irodalmi adatok alapján gyógyításra használatosan volt. Szűkebb értelemben azokat a növényeket hívjuk gyógynövénynek, amiknek valamiféle minősítési rendszerben van életani hatása. Szűkebb értelemben a gyógyszerkönyvi minősítésnek megfelelő növényi részeket hívjuk gyógynövényeknek. A gyógyszerkönyv ilyen szempontból egy nagyon speciális kritérium, azokat a növényeket minősíti a gyógyszerkönyv, amit közvetlenül patikai kiszolgálásban és közvetlenül pontos dozírozással, azaz súlyra mérhetően tudunk felhasználni. A gyógyszerkönyv nagyon kevés növényt tartalmaz. Jelenleg a 8. gyógyszerkönyv van érvényben Magyarországon. Európai gyógyszerkönyv is, a magyar gyógyszerkönyv is azt határozza meg, hogy bizonyos növényeknek melyik részéből milyen eljárással készítve, milyen hatóanyag, milyen szennyezőanyag tartalom és milyen egyéb más tartalma lehet annak a dolgoknak. Ez a gyógyszerkönyvi minősítés. Tulajdonképpen gyógyszerkönyvi minősítésű gyógynövényeket mint magánfogyasztó, akkor fogyasztunk, hogyha patikából vásárolunk a gyógynövénycsomagunkat, ott jellemzően fel van tüntetve, hogy adott növény az gyógyszerkönyvi minőségnek megfelel vagy nem. De kismértékű a emberiség által gyógyszerkönyvi minősítési dolgok felhasználása. A gyógyszerkönyvi minősítés inkább a gyógyszeripar számára alapanyagot, ott is a különböző eljárások szerinti minősítése szerepel. Gyógynövények között hatóanyag tartalmuk van. A hatóanyagok azok a anyagok, azok a növényi anyagok, amelyek az élettani, emberi élettani befolyásolásra alkalmasak. Méreganyagok szintén vannak növényekben. A hatóanyag és a méreganyag közti különbség nagyon gyakran csak a mennyiséggel dönthető el. Minden növénynek van, illetve minden méreganyagnak van egy azonosító száma, az LD50-es szám, ami a halálos dózisnak a mértékét jelenti. Egyrészt a gyógynövényes értelemben is fontos figyelnünk arra, hogy adott növényi hatóanyagok mellett a növényben fellelhető esetleges mérgező anyagokat csökkentsük, vagy a kivonási eljárások során, amikor a hatóanyagokhoz akarunk hozzájutni, ezeket a mérgező anyagokat valamilyen módon kiszűrjük a növényekből. Maguk a hatóanyagok a növények különböző részeiben halmozódnak fel, és az év során, ahogy a növény fejlődik, más-más részében más-más mennyiségű hatóanyagok vannak, illetve a különböző növény fejlődési szakaszokhoz köthetően is más-más méreganyagok halmozódhatnak fel a növényekben. Ki az, aki fogyasztott már bodzavirágot vagy bodzavogyót? Sokan fogyasztottak. Kimondja meg nekem, hogy milyen formátumban érdemes egy bodza lekvárt elkészíteni belőle a bodzából. Milyen színű, hogyha
hogy jól lehet, mert így szabad beállítani, amit nem szabad beállítani. Csak a bogyót fekete az egyik, mert az másnap van, amit itt van, itt esetleg. Bodza egy olyan növény, a Sorbucus edulus, a fej bodza. Virágzás, ugye virágzás használjuk az elsősorban a bogyászatban, mert a izasztó hatásunk lehet ebből készíteni, megkülés esetleg jól lehet alkalmazni. Vagy a gasztronómiában, akár még a rendelésben bele lehet a bozzavirágot is sütni. Olyankor is általában a zöld szer részét a háziasszony kiszokta belőle belogatni, és a virág részét teszi bele a lakásznál is így van. Virág részét teszi bele csak a, az ételebe. Ez azért van, mert amikor elkezdő a virágot hozni a bozzalak, vagy mondjuk a szamboc mindig meg egy egyetet közel termelni magában, vélhetően azért, hogy az állatok ne legeljék le a teljes bogyóérésig, és ez a vegyület egészen a gyümölcs teljes beéréséig jelen a növényben, fokozatosan bomlik el. Ez tulajdonképpen egy-két zöld bogyót, hogyha beledobunk a legverúba, akkor igen erős hasonlatószert kapunk. Még a pálinka főzés esetén is, hogyha a zöld bogyókból egy pár bekerül a bozza pálinkába, akkor a kellemetlen mellékhatásai lehetnek. Az alapvetően hasonlatószert kapunk, nem egy túl erős méreg, de arra alkalmas, hogy az emberi szervezet próbáljon tőle szabadulni, amilyen gyorsan csak lehet. A növényekben előfordul vagyok, természetesen, mint természetes anyag. Van egy-két kivétel esetleg, ami a nagyüzemi termelésnek a mellékhatása elsősorban. A különböző növényvédőszer származékok beépülhetnek a növényekbe, amit a növények minősítése alaposan vizsgálni kell. Ugyanis némelyik növényvédőszer tártalék útján vagy a gyógyszer formájában felhasznált otthoni formájában ártalmat tud okozni az embereknek, hogyha úgy fogyasztják őket, vagy ezeket nem szűrjük, vagy nem kezeljük külön. A növényekben sok ballasztanyag is van, amelyik nem csak hatóanyag részt tartalmaz. Hatóanyagok hatásai közül egyrészt az egészségnek a fenntartó szerepe lehet fontos, például a vitaminok esetében, mint a C-vitamin, a folyamatos egészséges életnek a fenntartásához lehető alkalmazni. Kóros folyamatokat megelőző hatású hatóanyagok, többek között a kávés, ami sírem, ami található rozmarinban például. Van kóros folyamatokat gátló hatású, jellemzően az illóolajok mindegyike antibakteriális hatású, vagy oldásos folyamatokat lehet illóolajokkal kezelni. Az illóolajok a növényeknek egy olyan speciális hatóanyagot tartalmazó terméke, ami a növény anyagcsere során alakul ki. Az illóolajok jellemzően a növény bármelyik részében előfordulhatnak, gyökértől szermelt levelig virágon, egészen a virágig, és különböző eljárásokkal, kivonási eljárásokkal mérjük az illóolajokat. Nagy biztonságú illóolajok mindegyik ére jellemző, hogy erős hatásúak, ezért belsőleg önmagában illóolajok hígítás nélkül nem is javasolt alkalmazni, mert felmaradhatja az embernek a hegyelet. Illetve a bőrre, hogy csökkentünk illóolajat, azt is csak az enyhébb illóolajból szabad a célszerű megtenni. Azt is valamilyen vívőanyaggal keverve érdemes felhasználni, mert akár topikusan egy csőben alkalmazva egy erős maró hatású anyagrálunk szemben. Ez a tulajdonsága alkalmas arra, hogy különböző baktériumoknak a szabadását gátolja, vagy esetleg elpusztítsa a bizonyos baktériumokat. És aztán vannak olyan hatóanyagok, amik kifejezetten gyógyító hatással bírnak. Itt a megjelölt szilibinin, ez a mellyeltövésnek az egyik hatóanyaga. Mellyeltövés Magyarországon nem őshonos növény, de termesztésben, bomba, déli területeken nagyon jól hasznosítható. Az ő szerepe a mellyeltövés magjában található anyag. Szilibinin, ezek a növények a máj sejteknek a regenerálásáért felelősek lehetnek, vagy képesek arra, hogy megújítsák a máj sejtjét. Tehát ilyen értelemben mondjuk azt, hogy gyógyító hatású hatóanyagról beszélünk. Feljövök az egeren és próbálok tartozni. Milyen területeken használunk fel gyógynövényeket? Ugye mindenki tudja, hogy alapvetően a gyógyászatban használunk gyógynövényeket, de hogy ezen túl is különböző ágak vannak, ahol ezek alkalmazhatók. Nagy mennyiségben használunk fel gyógynövényeket a komplementer gyógyászatban, vagy kiegészítő gyógyászatban. Ezek közé soroljuk a modern fitoterápiát, a kevésbé hatóanyagorientált baktériumterápiát, az aromaterápia kimondottan az illóolajoknak a gyógyászati felhasználásával foglalkozik.
Ugyanis ezek az illóolaj vegyületek az orgunkon keresztül belélegezve, a papillári sereken keresztül, akár közvetlenül is az agyba tudnak hatóanyagot kutatni, úgyhogy nagyon gyors lehet a hatásuk, jellemzően a különböző stresszoldó, idegi alapú panaszokat tudjuk illóolajokkal jól kezelni, de megfejlesztett esetén is jól használhatók, illetve különböző vívanyagokkal együtt felszerelve, hát akár belsőleg is hasznosak lehetnek. A Bach virágterápia egy másik rendszer, igazából nem nevezzük fitoterápiás szempontból, vagy gyógynövényes szempontból a Bach virágterápia, hanem egy hatóanyag alapon működő terápiás rendszer, itt inkább a természet harmóniai, és ott van valaki nyitottabb a spirituális dolgok irányában, illetve a ezotéri irányában, akkor a Bach virágterápia neki is jól fog majd valószínűleg hatni. Ugyanis a egyes szereknek a hatása, nagyon érdekes kérdés, de az embernek a hitrendszerén is múlik, vagy a hitén is múlik, hogy mi az, ami hat, mi az, ami működik. A placebo hatást mindenki ismeri, kb. 50-60%-ban az ember tudata képes arra, hogy egy jól működő gyógyszer ellen dolgozzon. Ha valaki azt mondja, hogy engem senki nem gondolít meg, és nem is akarok meggyógyulni, akkor mindegy, hogy milyen modern orvosságot kap az illető, és sokkal kisebb eséllyel fog ténylegesen meggyógyulni, mint hogyha egy pozitív hozzáállással szeretne gyógyulni. Gyógynövény termékek alkalmazása, főleg az a fitoterápiás, aromaterápiás eszközök esetében nagyon gyakran kihasználja ezt az effektust, és nagyon sok ember számol be olyan gyógyító hatástól, vagy olyan gyógyulástól, amit egyébként nem indokol semmiféle növényes hatóanyag, abban a növényből, amit fogyasztott az ezek problémára. De ez nagyon jól működik, ezt biztos önök is tapasztalták, abban a pillanatban, hogyha fejfejesük van, bekaptak egy fejfejesség, a tablettát, mert a korty víz lenyelése után már megkönnyebbülünk, és már érezzük a fejfejesnek az orvonását, holott még fizikailag képtelen sem, hogy a hatóanyag olyan hamar felszívódjon a gyomorból. Komplementer gyógyászatban különböző terméktípusok előfordulnak, tölkeverítek, eszenciák, tinktúrák, tulajdonképpen a ókor óta alkalmazott kivonási eljárásokkal egy egyszerű otthoni konyhában is el tudjuk ezeket a módszereket a legtöbbét készíteni. Ez úgynevezett galénuszi készítmények, galénusz nemű orvosról kapták a nevüket. És azóta is egyre inkább népszerű a felhasználásuk. Különböző fülös emberek, javaslászonok alkalmazzák vagy javasolják ezeket a módszereket. A gyógyszeripari alapanyag egyébként a legnagyobb mértékű felhasználását biztosítja a gyógynövényeket, egyben a legspeciálisabb felhasználását is. Léteznek növényi anyagok, különböző növények, amik közvetlenül használható gyógyszerkészítményekben, esetleg valami vívőanyagot, vagy valamiféle formázó anyagot használnak hozzá, hogy tabletta formájában, vagy kapszula formájában lehessen őket alkalmazni. Ilyen például a mágból kinyert anyagok nagy része. Ugye a morfiumot ismerjük leginkább, mint fájdalomcsillapítószer, de a megbízás körülbelül 15 féle különböző gyógyszertermék készül, akár a hashajtására alkalmas termék, akár különböző stresszoldóra mutató termékek készülnek belőle. És itt nagyon érdekes, hogy a mág azért is érdekes, hogy is érdemes volna beszélni, mert egy magyar kutató, vegyészmérnök, vállalkozó Kovai János volt, aki Magyarországon a 30-as években kiszavasságban érte azt a megfelelődő üzenet. És ennek köszönhetően elsősorban, de a magyarországi meg kutatás az igen jelentős. Nagyon nagy tudás van felhalmozva a mágról, ez a meg feldolgozásáról, abból jelentő gyógyszerkészítményekről. És remélhetőleg a megfeldolgozás 2014-ben vezet a kiszavasságú üzen, remélhetőleg valamilyen formában talán újraindulhat majd. A meg terveztése még egy élő tudás a gazdálkodóknál. A másik példa meg egy kis télizöld betény, a Vinca Minor, amiből a Cavinton nevű gyógyszert készítik. Ott már az a helyzet, hogy a növényből kivolt anyagot egyenlősben átalakítják azt, hogy gyógyszerben fel tudják használni. De elég nagy számossággal találunk más növények is, amiből tiszta növényi hatóanyagot tartalmaz a gyógyszer készítmény, amit felhasználtunk belőle. A gyógynövények további felhasználási köre is elég izgalmas, ugyanis a gyógyszeripar nagyon specifikusan csak egy-egy hatóanyag iránt érdeklődik egy gyógynövényben. A gyógynövények hatására, hogyha a fitoterápiában van, akkor alkalmazza, jellemző az, hogy olyan vegyületek összessége található egy-egy növényben is akár, de egy növénykeverékben mindenképpen, amik összetett módon hat. Nem csak egy adott hatás elérése érdekében
illatunk egy tartalmányokat, de akár keverhetünk össze olyan tejeket is, amik több problémát egyszerre képesek gyógyítani vagy kezelni. Nőszemikor ezzel szemben egy konkrét hatóanyag kinyerése a cél, és nagyon gyakran ez a hatóanyag egy olyan növényben található, vagy olyan növényi részben, ami egyébként más hasznosítási lehetőséggel nem bír. Ugye egészen más a helyzet, hogyha valaki gazdálkodóként egy gabonát termeszt, vagy zöldségeket termeszt, az valamilyen formában, hogy a gondolom valakinek el fogja tudni adni, akkor is, hogyha nincsen konkrét megrendelő, egy konkrét terülője. De piaci hasznosítás szempontjából ezek a gyógyszeripari gyógynövények sokkal szűkebb vevői körszámára érdekesek. Amennyiben előállítunk akár az említett mária tövisből, termelünk egy nagyobb mennyiséget, és nincs meg konkrét vevőnk, akkor valószínűleg nehezen fog tudni értékesíteni azt a termelőt. Tehát ilyen értelemben a gyógyszeripari felhasználásnál mindenképpen egy folytott piac működik. Először jelenik meg a vevői igény, és azt kell tudni kielégíteni. Nyilván akár egy határozatú együttműködés ilyen szempontból lehet nagyon értékes vagy érdekes, amennyiben ad-hoc akár össze tud állni több termelő és képesnek lesznek nagyon vevői igényeket kielégíteni, ezáltal tervezhetőbbé vagy kiszámíthatóbbá válik a gyógynövényes feldolgozás. Ugyanis azok a növénykultúrák, amiket a gyógyszeripar felhasznál, nagyon gyakran több éves növénykultúrák. 2-3 év kell hozzá, hogy megfelelően beálljanak a növények és lehessenek olyan mennyiségű és minőségű anyagot születelni, amivel már tényleg érdemes foglalkozni. Élelmiszeri alapanyagként, élelmiszeripari alapanyagként, akár a konzervipar tartósításhoz, akár a fűszerezéshez, ugye most a fűszernövényeknek még más szezonja van, akár itt az éttermekben, vagy ha nem megyünk majd ebédelni, ott is egy-két virággal díszítik majd a sárgatok kezünket. Illetve édesipari felhasználása is jelentős. Nagyon sok olyan gyógyászatban alkalmazott növényünk van, ami akár likőr alapanyagként ismert, például a angyalgyökér, egy olyan növény, ami görcsoldó hatása miatt gyakran alkalmazott, vagy a koriander is, hát nem csak az uborka konzervben a tartósítás miatt, hanem egyébként a koriandernek egy görcsoldó hatása is, ami miatt alkalmazható egyébként más édesipari, illetve fűszer keverékekben is. Körülbelül 52 olyan aktív gyógynövényfaj van, ami a fűszeripar számára értékes lehet. Aztán különböző táplálkozás kiegészítő alapanyagként alkalmazunk növényeket. Tehát a ligetszépeol, illetve a kurkuma kapszula van kiemelve, de hát ezen kívül rengetegféle növény alapanyagot. Kurkuma, ráadásul nem is európai növényet, Magyarországon nem terveztünk meg kurkumát. Jellemzően Dél-Kelet-Ázsiából vagy Dél-Amerikából származó kurkuma kerül felhasználásra. Erős oldalcsökkentő hatása van, körülbelül vízöldi panaszok esetben szeretnék a kurkumát alkalmazni. Egyébként az emésztőrendszer gyakorolt hatása az hosszú távon fogyasztó kedvezőtlen. Táplálkozás kiegészítőkről azért is érdemes szólni, mert gyógynövényes termék összeállításokat, amiknek effektíve mint egy gyógyszert készítmény hatása lenne, jelen pillanatban gyakorlatilag különösebb szabályozás és vizsgálati minősítési rendszer nélkül forgalomba hozhatunk ézen kiegészítő formájában. Addig, amíg egy gyógyszeripari készítmény, akár legyen ez egy hagyományos növényi gyógyszer, ami a hazai gyógyszeripari gyártásban, vagy akár külföldi gyártásban, de a hazai forgalomba kerül, az OGI által, gyógyszerészeti intézet által kell, hogy eltessen egyfajta minősítésen. Amennyiben ez egy olyan gyógyszer, aminek van Európában 15 éves, illetve 30 éves felhasználása és annak dokumentációja, akkor egy könnyített eljárásban, úgyhogy hagyományos növényi gyógyszerként kerülhetünk a forgalomba. Az, hogyha az úgy adja le ki az engedélyt, az azt jelenti, hogy patikákban programozható és ezekről tehetünk hatás elmítés. Tehát mondhatjuk a termékről, hogy ez jó mondjuk hasmenésre, ez jó a fejfejésre. Ezért kiegészítőből, tehetetes kiegészítőből ilyet nem tehetünk, nekem törvény értelmében ezekről a készítményekről semmiféle gyógyszert sem említhatunk. Ha találkoznak ilyen házi készítésű tehekkal, vagy itt, amit a korcon lehetnek nálad is tehetet, ezeken valamiféle fantázia név szerepel, ami hivatalosan nem állíthat hatást a termékről, pusztán sejteti, hogy valószínűleg az alkotója ennek az összeállítás a terméknek milyen szándékkal válogatta össze a növényeket. És ez nagyon fontos kitétel, mert hogy termelék kiegészítőként valóban semmiféle szabályozás nem garantálja azt, hogy a termék, ami a polcra kerül, a fogyasztóhoz kerül, olyan anyagokat tartalmaz, olyan mennyiségben, ami tényleg és a mennyiségi szempontból nem aggályos.
létezik előírás arra a tervezők Facebook esetében, hogy adott gyógynövényeket szabad, nem szabad felhasználni. Van egy negatív lista, egy fekete lista, ami felsorolja azokat a növényi kontaminációt, amit nem javasolnak, tehát amik határozottan ellenje alattak egy 2010-ben alkalmazni. Többek között ilyen a porbenzfű, ami egy gyakori ismert növény, szép sárga virágai vannak, most virágzik éppen, és a depressziós esetekben nagyon hatékony eszközként használható. Készül belőle gyógyszertermék, most rengeteg reklámja is, mert a Remotin nevű gyógyszertermékeknek az egyik komponens a porbenzfű kivált. De ezt például egy 2010-ben használhatunk fel. És megható, hogy ennek a szabályozása szigorodni fog. Létezik egy egységes európai monográfia, amiben a Európában használt gyógynövényeknek gyűjtik össze az egyes országokban való felhasználási történetét, adatait, indikációit, hogy milyen növényre és kontraindikációt, hogy milyen esetben nem alkalmazható az adott növény. És ennek a monográfiának a kiegészítéseként lehet alkalmazni Európában forgalomba kerülő termékekben gyógynövényeket. Figyelembe téve a monográfiában tett állításokat és megfogalmazott véleményeket. Minden országnak a lehetőség, hogy delegáljon a monográfia készítésére szakembereket. És ez nagyon sok közelmúltban kezdett el kiteljesedni, mert 2004 óta hivatalosan Magyarország is része ennek a folyamatnak, és közreadja azokat a magyarországi felhasználási módokat, amit aztán a többi ország is mérlegelhet, figyelmeket jogosíthat, de nagyon lassan működik. Érdekességképpen a skandináv országok élen jártak ennek a listának az összeállításában, ahol ott nem van egy kisebb mennyiség a különböző gyógynövényfajokból, viszont mint importőrök nagy felhasználója a magyarországi gyógynövényeknek is. A termékkiegészítők esetén, akár egy kapszula formájában is egy politikai gyógynövényt tartalmazhat ez a kapszula. Maga az eljárásnak úgy néz ki, hogy egy gyártmánylapot elkészít a gyártó, beadja a véleményezésre a OIG-nek, azt jóvá hagyja a szükséggel, és megkezdődő az elősítés. Amennyiben esetleg a hivatal hatóság azt mondja, hogy találtam egy olyan komponens, ami nem felel a követelményeknek, akkor visszahívja a terméket a polcokról. Bármilyen panasz esetén az egy folytatott eljárás, kikerülhet akár szerzezős nagyságban a polcokra a termék, és aztán utolsóan fogják visszavinni ezeket, ha elmerül föl. Arányaiban növényi gyógyszerből, hagyományos növényi gyógyszerből jelenleg aztán 18 darabban megy ez a Magyarországon. Ötletet voltak az elmúltban, de ez nagyságban jelenleg ez a szem. Értelmetőkészítőből 18 ezer. Látjuk, hogy ennek se elvi, se gyakorlati lehetősége nincs, hogy a kiegészítőket érdemben előrizzen bárki. Tehát ha valaki ezeket fogyasztani, a tudatában annak, hogy nem feltétlenül egy minősített alapanyagból készült termék. Viszont az is igaz, hogy egy kisebb léptékű termelésnél, vagy egy prototípus termék készítésénél nagyon más lehetőség nincs a forgalomba hozott arra. Ugyanis a gyógyszer minősítés az egy hosszabb folyamat, csak maga egy terméknek a dokumentációs költségei labavizsgálatokban nem beszéltünk, ilyenkor legalább egy fél millió forint. Tehát ma összeállítva egy teljes dokumentációs eljárást, minden vizsgálattal másfél-két millió forint környékén egy konkrét terméknek a gyógyszerű minősítés. Persze utána ezt már lehet forgalmazni akár külföldi piacokon is külön megfizetéseért fejében, de látszik az, hogy egy gyógyszertermék készítése sokkal magasabb induló beruházást igényel, sokkal magasabb induló költséggel lehet elkészíteni, mint egy egyszerű kiegészítő. A vegyipari ágazatok alapanyagaként szintén rengeteg gyógynövényes komponenst használunk, itt mind a kozmetika, a háztartás, illatszeripar használ rengeteg illóolajat a parfümök esetében. Borsmáta fodorment, mert inkább a fodorment az, ami a élelmiszeriparban használ, borsmátának sokkal erősebbek a vegyületei, és a fodormentából készül a rengógumi is, a fogkrém is, a mentospikáta és a borsmenta, a mentakipadita. Borsmentában azt érdemes tudni, hogy gyermekeknek nem javasolt a felhasználása. Ez a vegyület, amit a borsmenta tartalmaz, ez egy görcsoldó hatású és bizonyos esetekben légzési görcsoldó, illetve görcsöt okozó hatással is előfordulhat.
és illóolajat kentek egy esetben egy gyermek mártasára, vagy a lépügyi panaszait enyhítsék vele, és egy sajnos olyan mértékű izomgörcs állt elő, hogy a gyermek a légzésre leállt, és ezért elhálózott, és ezért nem adják a borsmentet. 3 éves korolat semmiképpen, de ajánlásom szerint 7 éves korolat nem javasolt a borsmentet a gyermeknek adni. Hozzá kell tenni, hogy ez egy koncentrált illóolajos alkalmazás van. Teó formájában lényegesen kevesebb, akár ezrednyi illóolaj komponens lesz, ami az emberbe be tud jutni. Úgyhogy a teó formájában valószínűleg ez egy biztonságos, de nyilván érdemesebb a biztonság miatt elkerülni gyerekesítő a borsmat alkalmazását. A legutolsó lába, hogy úgy növényeket felhasználhatunk, viszont az egyik legújabb és leginkább feljövő ágazat a biológiai növényvédelem. Egyrészt a termelésben, itt a Balaton felvidéken is látjuk azt, hogy a különböző szőlős gazdák egyre inkább próbálnak átállni biológiai vagy biodinamikus gazdálkodásra. Nyilván azt reméljük, hogy magasabb áron tudják értékesíteni majd a termékeiket, de megjelent egy olyan személyet is már a minőségi borterőállítóknál, hogy annak ellenére, hogy esetleg kisebb hozamot tudnak hozni, de úgy látják, hogy megjelent az a fizetőképes kereslet, aki hajlandó magasabb minőségű terméket megfizetni, úgy, hogy ők a gazdálkodás során nem a természetnek kihasználására törekednek, hanem egy fenntartható egyensúlyi termelésre. Több mint 6 nagy borászat van már itt a Balaton-felvidéken, akik biodinamikus gazdálkodással készítik el a szőlőt és a bort. És az ő esetükben külön kihívást jelent, hogy minden biotermesztő esetében kihívást jelent, hogy a biológiai gazdálkodásban használható, hivatalosan is elfogadott a növényvédő szerek magyar piacon nincsenek például. Németország sokféle van, de a hivatalosan, amit a nemzetközösségben nem használhatunk, vagy semmi olyan a szer, ami egyébként a biológiai gazdálkodásban alkalmazható lenne. És ennek a területnek nagy jövője lehet. Nyilván ismeri mindenki a csalánlevélháztatást, vagy a biolevélháztatást és a termetkőfoló felhasználását, vagy akár ugye a növénykultúrák egymásmerő ültetését növényvédelem szempontjából, de volt már több magyar termék is, az egyik az a fitokondria nevű, amely különböző gyógynövényes kivonatokból készült, és a célja az, hogy egyrészt a kártevők elleni csomvédelmet, másrészt pedig a növények erősödésében egyfajta hormonális növekedés serkentő szerként tudjon működni, és tudomásom szerint a termék ma is kapható, tehát használatban van. Egy problémája a terméknek, ha itt tartunk, hogy nehezebben lehet felhasználni, mint egy vegyi anyagot tartalmazó pervenszer, mert a tartalmaz illóolajos komponenseket és meg szappanolajos komponenseket, ezek ilyenki szappanhangos olajként ülnek fel a folyadék tetejére, és hogy a pervetítő géppel kijutassák, ezt folyamatosan össze kell rázni. Úgyhogy technikailag egy kényelmetlenebb megoldás még, és akkor nyilván fejlesztések arra irányulnak, hogy ezt egy egyenrangú módon, vagy ugyanazon a kényelemmel egy tervelőt felhasználhassam, mint egyébként a kényelmi növényvédő összeit. Nem csak gyógynövények, de hasonló növény eredetű szereket alkalmazhatunk, még az egyik például a kuminsav tartalmú komposztlé, vagy tőzek kivonat. Magyarországon egy bödülői szétcsenlítőből vonják ki ezt az anyagot, és általános növény erősödése nagyon jól használható. Szóval ezen a kombinációja és a különböző gyógynövényes alapanyagok felhasználása egy újonnan nyíló lehetőség, és a biológiai termesztésben nem csak a hazai piacon, de a külföldi piacon is van értelme az irányban fejlődő fejlesztem. Jó, fitoterápia termékei közül monoterák, terapeutikák használhatók, ezek kizárólag egy vagy több növényi drogból álló gyógyszerkészítmény. Növényi drog, ezt a fogalmat használom. Én a tájékozottak, akik foglalkoznak a témával, tudják, hogy ez nem a tudatmódosító drogról szól. Gyógyszerészetben drognak hívjuk azt az anyagot tartalmazó növényi részt, minden feldolgozott állapotban kerül. Az általánosságban a gyökérdrogról, levéldrogról vagy virágdrogról beszélünk, hogy különböző növényi részeket illetünk. És jellemzően a legtöbb anyagnál egy egyszerű főzéssel, tehát vízes kivonószerrel kivonhatjuk a hasznos anyagokat belőle, frissen fogyasztható. A gyógyszerkönyvnek a definíciói is arról szólnak, hogy melyik növényi anyagot milyen eljárással kell feldolgoznunk, ahhoz, hogy gyógyszerként fogyasszunk.
A vizes kivonószer mellett legalább három fő típus van, amit használunk, ezek az alkoholok és a zsírok, zsíros olajok. Emellett még rengeteg más anyagot használhatunk hatóanyag kioldására vagy kivonására, extrakciós eljárások tömkelege létezik. A vízzel kapcsolatosan közül az illóolaj kinyerése a vízből desztillációval történik, ez a pelenkafőzéshez hasonló eljárás. A célja az, hogy megpuhítsuk a növényi tömeget és az illóolaj zárványokat felpattintva, eltörve, a gőzzel együtt az illóolajat és meg tudjuk fogni majd a folyamat végén. Ennek létezik vegyszeres oldása, alkoholos oldása, ezek elsősorban ipari eljárások. Egy vízgőz desztillációt otthoni körülmények is eredményben el lehet végezni. És aztán a modernebb kivonási eljárások közül létezik például a cserfolyósított gázzal történő kivonás, extrakció, ezt a szuperkritikus kivonásnak hívják. Ez kisléptékben megvalósítható jelenleg, maga a technológia megköveteli azt, hogy egy nagy nyomáson történjen a kivonatolás, ez akár 200 nyomást is jelenthet, és otthoni körülmények között kevés olyan eszköz van, ezt meg lehet csinálni. Jellemzők ipari kivonó eljárások, és jellemzők nagyon speciális egy-egy hatóanyag kivonására felállított rendszereket hoznak létre. Az elvi lehetősége szuperkritikus kivonásnak, mondjuk használva egy széndioxid gázt, amit cseppfolyósra tömörítünk és hűtünk vissza. Lényegesen nagyobb tisztaságú kivonatot eredményez, és lényegesen specifikusabb molekulákat tudunk kinyerni ezzel az eljárással. Hogy ezt ki tudja felhasználni, hogy kivel se vagyok, ez egy nagy kérdés, mert hogy a gyógyszeripar az, aki elsősorban ilyen tisztaságú anyagot szívesen fogad, vagy felhasznál. És természetesen egy vizes kivonási eljárással készített anyag is nagyon sokféle minőségű lehet. És ezeknek a célpiaca is jellemzően szűk célpiac, akár külföldön, akár belföldön keresünk a vásárolóinknak a területeket. Mindenképpen minél komplexebb eljárás kell a hatóanyag kivonásához, annál valószínűbb, hogy ez egy speciális fogyasztó, speciális piac tudja csak felhasználni a formában a növényi kivonatot. Megnézzük a fölöttünket. Az említett termékek közül, hogy milyen izolált természetes anyagokból milyen gyógyszerek készülhetnek. A Eszcin, Eszárdék Eszcin Eszkozán nevű termékben látható, ő a vadgesztenyéből készült kivonat. A vadgesztenyének hasznosítjuk majd a termését is, hasznosítjuk a virágját, illetve a levelét, kérgét adott esetben. Ezek a vegyületek, amik benne megtalálhatók, ezek szaponin vegyületek, ezeknek a jellegzetessége az, hogy vízzel követenek, ezt a habot képeznek, és a szaponinnak az emberi testnevekre volt hatása, többek között a vérhígító hatás. Összetapadását a vörös vérreveszkéten gátolja ez a vegyület, így az ember vére hígul, és ezért is kell figyelemben eljárni, hogy vadgesztenyét próbálnak meg fogyasztani. Az Eszcin egyébként egy hasznosabb szaponin, és az Esquin, amit ki kell vonnunk a vadgesztenyéből, hogy fogyasztható legyen. Ez egy külön eljárással lehet kivonatolni. Az fontos, hogy a vadgesztenye egyébként csak nyersen, nyers vadgesztenyéről beszélek, nagy mennyiségben fogyasztva az enyhén mérgező. Nem nagyon mérgező, csak enyhén mérgező, de ne fogyasszunk ilyeneket. Jönnek hozzánk rengeteg látogató, képzelni, hogy egyébként is nagyon nagyos volt egy hölgy, megkérdezte, hogy a vadgesztenyét hogyan használjuk fel, mert neki a Büki Fidesz szabadügydása azt mondta, hogy a vadgesztenyét szájnak nem lehet lejárni. Ami igaz, de olyan nagy, hogy valóban nem lehet lejárni, de egyébként feldolgozva a vadgesztenyét használták, mint táplálék is, hogyha egy órán keresztül főzzük a vadgesztenyét, akkor a minden mérgező vegyület eltervezik belőle, le kell önteni a főzővizet, persze azt ne ígyük meg utána, mert alaposan mossuk el, de utána visszamaradó anyag az tiszta szénhidrát, tehát az fogyasztható, nem finom, különösebben nincs túl jó íze, de tehát értékű az jelentős. Szóval a vadgesztenye kivonatokat elsősorban külsőleg, a vénáknak a falát rugalmasabbá tudja tenni, az a hatóanyag benne van, és ezért viszérkrémek alapanyagban külsőlegesen belsőleg felhasználva pedig különböző gyomorpanaszok, gyomorfekély vérrögök esetén szokták alkalmazni, de azt inkább orvosi rendelőre érdemes választani, megfelelően kezelt vadgesztenyét. Papaverin bilamid nevű gyógyszer, ugye ismerős lehet sokaknak a hasajtó hatású növény. Papaverin a mákban található meg.
és ebből direkt növényi kivonatként készül, semmiféle más rezeptős nincsen. Ugye a vinpotencián a kapinton esetében készül ez a kisvilágú területéből előrejutott anyag. Kodein, efedrin, ezek az elsősorban drogfogyasztóknál ismert anyagokat használunk itt, de ezek a efedben a csipófart nevű növényből kerülnek kivonásra, a természetes módon megtalálhatók ezek az alapanyagok. Védett a növény egyébként Magyarországon. Nagyon sokan kérdezik, hogy hol lehet gyűjteni a növényt, tehát úgy hallották, hogy fel lehet használhatni gyógyászatban. Nyilván értjük a mögöttes kérdést, tehát egyébként ezek vényköteles gyógyászatokat úgy lennének. És mint kiderült, az egyik látogatónk felfedte a titkot, hogy ezeket a hatás szervoldalán például nem lehet beszélni, ott illegális is nálunk, ugye a vényköteleste megvehetők ezek a szerek, és ezért egy ilyen turizmusban gyógyturizmusnak egy adott formája, amikor a pszichoaktívnak is használható dolgát és a fogyasztók. A kinin, illetve a kámfor. A kámfor önmagában nagyon érdekes katolója komponens, sok növényben található, de külön növény is van a kámfornak. Tudjuk, a levendulában is előfordul kámfor nagy mennyiségben, a levendula szerra. Orvosi levendula szerra tartalmaz kámfort. Nagyon illékony anyag, és ezért nagyon sok krémnek, gyógyszernek alapanyaga segíti a egyébként hatalmaznak a felszívódását. A digoxin nevű gyógyszer pedig a gyűszűvirág kivonata, digitális tanácsának szívreható, erős szívreható gyógyszer. Hát a reszeptint azt már nem használják, az korábban volt a fogalmas útról, hogy tetőkották már a tartalmat esetben kellene mellékhatásra lehetnek. Milyen lehetőségei vannak a 21. századnak és milyen elvárásai vannak? A gyógyszerfogyasztás az közül évente 8-10%-kal bűnül. Maga a növényi drogból készített gyógyszertermék kicsit meghaladja egyébként a hagyományosnak mondott, de a vegyészeti úton a gyógyszerterméknek a piac bűnülését. És hát azt mondják, hogy európai viszonylatban évente olyan 7%-kal is akár bűnülhet a gyógynövény alapú termékek piaca, viszont hozzá kell tenni, hogy sajnos nem a magyarországi gyógynövények készülnek jelentős részben, hanem akár a dél-amerikai, ázsiai növények nagy mennyiségű importja, de már is megjelenik. És ez sajnálatos módon a magyarországi export az csökkenő félben van. Ennek nyilván sok oka van. Az egyik oka az is, hogy adott minőségű, adott hatalmi mennyiségű növényt keresnek a felvásárlók, illetve a divat is egy magyarázat lehet, de az élelmiszer és a gyógyászat, illetve a ruha mind a saját divat irányzataival rendelkezik. És nagyon érdekes, hogy az embereknek a legféltettebb kincsük az egészségük, és ennek hajlandók bármiféle pénzt megadni azért, hogy a ők szeretteik meggyógyuljanak, és mindenféle terméket szívesebben kipróbálnak, hogyha az az ígéret, hogy gyógyulást hoz. És biztosan emlékeznek minden a nem túl távoli múltnak a káposzta kapszulájára, vagy a csalántájára, ami időszakosan megjelenik, és mint egy divat végig söpör a bulgár sajtón is, és nagyon nagy felhasználói tömeg keresi őket. Ennek van persze előnye, mert bizonyos mértékben tervezhető a folyamat, ha valaki gyógynövény előadással foglalkozik, és megnézi, hogy Németországban milyen sláger, akkor körülbelül most már egy pár hónapon belül nálunk is kezd majd megjelenni. Ez még az internet korszaka hajnalán, ez az időszak ez majdnem 2 év volt, míg Németországban, Magyarországban jött a termék, és ez alapvetően amerikai közvetítéssel, távol-keleti növények és kulturális keveredésével érkeznek a hazánkba, de a folyamat nagyon megfigyelhető, hogyha egy növényt felkapnak, vagy egy diétes módszert, vagy egy egészségügyi módszert felkapnak használatban Amerikában, aztán Németországban, akkor nagyon hamarabb is meg fog jelenni. Az egyik ilyen növény például, ami most eléggé nagy felfutásnak örül, a Moringa nevű superfood. Mint fogalom biztosan találkoztak, hogy a superfoodnak hívják azokat a táplálékokat, amik sokféle vitamin, sokféle táplálékot tartalmaznak. Maga a Moringa nevű növény az Indiában származik. Az az előnye, hogy nagyon olcsó lehet termeszteni, és viszonylag gazdag táplálékok vannak benne, és a harmadik világ élelmiszer
problémája vagy megoldás sejtenek benne, többek között cukorbetegség ellenes hatása miatt jó alkalmazható körülzéten kiegészítőben. Aztán a következő nagy, de az nem magyar nyilván, a spagnában egy bőnövény, ezt mondja, hogy ez is megér. Tényleg kíváncsi vagyok ezt a jelzéset, hogy jóslatok ezek beérnek el, és hogy mikor ez nálunk, hogy ez a termék van. A gyógynövényes gyógyszertermékek kiváló alkalmazhatók egészség, fenntartó, betegség, megelőző és robbanáló anyagként. De jellemzően gyógynövényeket akkor fordulunk, hogyha valamilyen hosszabb ideje fennálló panaszunk van. Ha nagyon akut panaszunk van, akkor nem biztos, hogy egy gyógynövényes készítmény olyan gyorsan vagy hatékonyan egyesen tud hatni, mint egy két gyógyszert készítmény. Számos enyhe lefolyású betegség kezelésére lehetnek alkalmasak, illetve a pszichoszomatikus, civilizációs betegség gyógyítására nagyon jól használható. Az urbanizációs betegség, tehát a korunk betegsége a körülbelül stresszel kapcsolatos, akár belső szervi elváltozások és belső szervi panaszok is. Nagyon sok ember panaszkodik arról, hogy nem tud rendesen aludni, ideges napközben gyomorpanaszai vannak ebből kifolyólag, és tulajdonképpen ezek a terméktípusok, amikor egyiket keresettek a gyógynövényes összeállításokban, akár egyszerűen kiegészítve, akár nagyon rendes gyógyszer esetében. Tulajdonképpen azt megállapított, hogy az egészségünk alakulásáért kb. 35%-ban az életmódunk felelős, a környezeti ártalmak egy újabb 35%-ban, és a saját genetikai állományunk, illetve az egészségügy, a kortális állapotás egy 10-10%-ban befolyásolja érdemben az egészségi állapotunkat. Ilyen értelemben is érdemes a gyógynövényeket kézben tartani, és akár népegészségi szempontból is hasznosítani. Még ezt azt lehet elmondani, nem tudom, nem tudom, jó. 13 óra van. És aztán kicsit fölülésként készítenek a kollégek, úgy tudom, különböző sznekeket, ha valaki megérzett, hogy 10 óra tud fogyasztani, egy 10 perc szöntök partnerben. És aztán a kertben lesételnek, hogy végig menni ez az épületen. A tövény feldolgozásával kapcsolatban, meg maga a kertről is egy nagyobb tudat tenni, és akkor 2 óra potlatán megtanak politikán. Az egyik negyen van. Úgy hogyan működik, milyen kihívásai vannak jelenleg. Az alapanyag előállítása, a gyűjtésből, a természetben található növényekből körülbelül egy olyan 15 ezer tonnányi az, ami évente Magyarország területén gyűjtésre kerül. Maga a gyűjtés visszaszorulóban van. Ennek több oka is van. Az egyik az, hogy a területi viszonyok, hogy kinek a területén hogyan mit tudunk gyűjteni, ezek nem egészen rendezettek, pontosabban egyre kevésbé rendezettek. Rendszerváltás előtti időszakban az államnak összefüggően nagy területei voltak, igazából ez még kérdés nem merült fel, hogy szabad-e azon a területen gyűjteni, vagy nem szabad. Maximum a védett növényfajokban voltak annak figyelemben a gyűjtők. Maga a gyűjtés az egy szervezett tevékenység mindenképpen, és mindenképpen fontos, hogy szakértelemmel bíró gyűjtői vezetés állja mindig a helyszínen rendelkezésre. A különböző növényfajokat meg kell különböztetni egymásról. Egy menetben csak egyfajta növény gyűjtése fontos, vagy lehetséges, hogy ne keverjük össze is, hogy egy nem kívánt növényen őket. És tulajdonképpen a védett területeknek az aránya is növekszik, csak egy mértékben. Inkább tudok kihívás azt jelenti, hogy az egyes föld területek tulajdonosainak olyan egész utolérnek, és megkérdezi tőlük, hogy nagyon már látom, hogy az ön telkén éppen virágzik a legezőfű, gyűjthetnék-e belőle. Nagyon gyakran mondják azt, hogy persze nyugodtan neki úgysem hasznot hozó növény, önben nagyon gyakran is előfordul azt mondják, hogy nem, senki semmit, az én földemről senki nem szeretett semmit, még az érzeket is elzavar. És hát ez ugye nyilván problémát jelent. Jelen pillanatban a szabályozás értelmében gazdasági tevékenységként gyűjtőjét egy gyűjtőn, csak engedélyi időpakában lehet. Mindenképpen a terület gyilkosa, engedélyi területről, állami területről, magánfelhasználásra, és hangsúlyozom magán, nem pedig kereskedelmi szempontból, naponta 2 kilogramm mennyiségű gondolgató ügyvényi előterület gyűjthető össze. A nemzeti parki területeknél is sokkal szigorúbb a helyzet, minden növény védett, csak a zöld hatóság engedélyével lehet időszakosan egy-egy fajt gyűjteni, amennyiben erre engedélyt adnak. Éppen ezért is maga a termesztés sokkal nagy jelentőséget kap.
Viszont amíg a természetben arányaiban, a Kárpát-medencén belül tud egy 1000 növény fajt ismerünk, hogy meg ez ott van hasznosítható, természetesen bomba, jelenleg körülbelül 60 növényfaj van, kisebb-nagyobb eltéréssel, de maximum 100 növényfajnak vagy fajtának van természetes technológiai leírása. Ugye ez hatalmas különbséget jelent, és nyilván azokat a növényeket termesztjük elsősorban, aminek megvan már a ismert termesztési technológiája, illetve esetleg gépparkja, eszközparkja van, ugyanis egyik sajátossága a különböző növényfajoknak, hogy nagyon eltérő eszközökkel lehet őket feldolgozni, és jellemzően nem olyan nagy mennyiségben állítanak elő egy-egy fajta növényt, hogy ennek egy kialakult gépgyártása lenne. Úgyhogy az nagyon gyakori jelenség, hogy egy gyógynövény termesztő a saját gép szükségletét sajátból készíteti el. Ez akár egy csatornatervről beszélünk, akár pedig egy kézieszközben, amit a feldolgozásnak, vagy a gyűjtésnek lévő szabályban felhasználnak. Magyarországon termesztésből mégis látszik, hogy sokkal nagyobb mennyiségű növény tömeg áll elő, ugyan könnyebb automatizálni, könnyebb a termesztett növényeket begyűjteni. Hatékonyság vagy betartalom szempontjából, hogy melyik a jobb, a gyűjtött természetes körülmények között, vagy a szentföldön található növény, ilyen szempontból nincsen lényegi különbség. Nincs is értelme a kérdésnek ilyen szempontból. Alapvetően egy gyógynövényben a hatóanyag mennyiségét, ami nem biztos, hogy minden esetben a hasznos anyagot jelentő, talán ipari szempontból, vagy kereskedelmi szempontból fogunk hasznosítani, a csapadék, az időjárás, vagy a talaj viszonylag határozzák meg. Előfordul, hogy a domb egyik oldalán tízegységnél a hatóanyag tartalom, a domb másik oldalán csak három egységnél a hatóanyag tartalom, de abban a végben. A termesztésből volt fajtáknál pedig fajtanemesítéssel lehet esetleg fokozni eleve azt a hatóanyag típust, amit a növényben előfordul. Ilyen kísérletekben mi is részt veszünk, a gyógynövénykutató intézettel kezdtünk el tavaly 5 növényfajtának a kísérletét, abból aztán egyetlen növényfajunkban az időjárási körülmények nem voltak kedvezőek, például a kapornak a csírázásához. És ha találtunk egy olyan növényfajtát, amit aztán érdemes tovább szaporítani, magasabb hatóanyagtartalom miatt, akkor ezt már igen, jobban lehet gépi termesztéssel, vagy monokultúrában termeszteni. Azt is nagyon fontos tudni, hogy a növényfajoknak a termesztésbe vonása az egy elég hosszú és költséges eljárás. Amikor a kint élő egy közegben, egy csoportban kialakult élethelyzetből kimozgatjuk, visszapítjuk a növényt, ugyanúgy, mint az emberek esetében, és hogyha az gyermek minket egy másik iskolába kerüljük, vagy egy másik lakókörnyezetben, idő, amíg hozzászokik ott a körülményekhez, ebben az időszakban sokkal kitettebb a különböző betegségek, fertőzéseknek, és adott esetben akár még a hozama is kisebb lehet, a hatóanyag hozama is kisebb lehet. Úgyhogy tulajdonképpen a gyűjtés visszaszorulása minden szempontból egy trend. Ha nézzük Nyugat-Európát, folyamatosan Nyugat-Európában kelet felé halad a gyűjtésből származó gyógynövény felhasználás. Franciaországban jellemzően az gyűjt növényt, aki hobbiból szeretne gyógynövényt gyűjteni, Bulgáriában pedig szervezetten ipari felhasználáson gyűjtő növényeket. Nálunk is nagy mennyiségű növénygyűjtés, hogy gyenge kevesebb már a gyűjtésből származó növény Magyarországon. A családi gazdaságok számára igazából a leginkább kézi munkai igényesebb növényfajokat szokták családi gazdaságok termelni kicsiben. Ilyenek a különvilág, a májba, az ökölfa, a kóró. Mind a három végezet közül a virágját adja oda, mint felhasználható, és ezt kézzel lehet gyűjteni. Különvilágot, ökölfarkórót, de még a májbert is sajnos az ilyen legnagyobb melegben érdemes gyűjteni. Hatóanyag tartalom szempontjából teljes nyíltság, a napon belül legmagasabb hőmérséklet a dél környékén van, és hát ember próbáló azért, hogyha a különvilág az egy olyan növény, amit rendszeresen lehet gyűjteni, ha lesz egyik kör, akkor egy hét múlva még összeültetni, hogy azt a tervet, és akkor a napi elfoglaltságot jelent valakinek, hogy így menjen a területen és lesz ebben a növényeket, és ezt csak kézzel teheti meg, tehát egy négy fős családnak egy mondjuk 500 négyzetméteres területnek komoly kihívást jelenthet, hogy minden nap tudja ő gyűjteni, feldolgozni. A különböző agrártermelők, akiknek vannak már létező kertészeti kultúrái, fűszerfélékből, a borsfűből, estjánból, terpen, citromfű, mentafélék, ezeket jó termesztés technológiával viszont könnyen lehet gépesítve
Magyarországon, és aztán egyéb szentoföldi kultúrák, az Elmis, Koriander, Kömény, Mustermeg, Merjotovis, ezek nagyobb területeken monokultúrán is termeszthetőbbek. Itt már szóba jön a növényvédelemnek a kérdése, a gyommentesítés kérdése, és nagyon gyakran az ilyen monokultúrában az a növények, a növényvédőszereket alkalmaznak. Akár vegyi alapú növényvédőszereket, és itt van egy vissza a biológiai termesztésben használható növényvédőszerek hiányára. Amennyiben ezek a növényvédőszerek a piacra kerülnek, nagyobb szám alapból biominősítésű szántóföld növény kultúrákat is könnyebb ezt termeszteni. Alapvetően nagyon fontos lenne a termelői kapacitások összehangolása. Abban a világban foglalkoznak gyógynövény előadással, mindenhol a termel az, hogy egyfajta közös érdekszövetséget állítanak össze a termelőt, és így tudnak előforrásokat megosztani, gépeket felhasználni közösen, illetve közös kihívásokat nem tudnak harcolni. Nálunk nyilván egy TSZ-nek a fogalma az kevésbé kedves, még mindig sokaknak rossz emlékeket idéz fel a termelőszerkezeti lét, úgyhogy ilyen szempontból is egy kicsit akadályoztatva van az összefogás a termelők között Magyarországon. Nagy kereskedelmi szempontból, 70-es évek közepéig Magyarországon a herbáriumban volt egy jogosult a termesztés és gyűjtésre, mint állami monopól cég, azóta magántulajdonban került, de még mindig a piacon jelen van, kisebb viharokkal cserébe vállalkozásként is dolgozik a herbária. 80-as évek közepéig további 4-5 cég volt, aki tudott exportra dolgozni, de igazából rendszerváltás óta már bárki folytatott ilyen tevékenységet, nincsen semmiféle korlátozás. Gyógynövény Kutató Intézet volt az, amelyik Magyarországon a exportról minősítését végezte, neki volt erre a hatósági lehetősége. Most már ez a jogosultsági nyilván nincsen, és magánkézbe került, és kutatással kevésbé foglalkozik. Kiskereskedelem. Igen. Ha valaki bemegy egy patikerbe, egy bioboltba, és onnan a polcról veszi az acskó gyógynövényt, akkor elvégben, és egy nagyon fontos különbségtétel van, ha van gyógyhatási jogvonalra a készítményre, akkor biztos, hogy be kellett vizsgálni, és a minősítés nem kellett esni a növénynek. Ez nem biztos, hogy gyógyszerpényi minősítés, hogyha a csomagon a PHHG felül a szerepel, a farmakofédia hungarikának a rövidítése, a hetes számot, a római hetest találnak rajta, akkor ez a korábbi minősítésű rendszer, a 8-as számú követelmi rendszer pedig kevesebb gyógynövényt, aztán 30 talán gyógynövény és annak a feldolgozott formát megírva a gyógyszerpényt. Egyébként minősítési rendszer létezik magyar szabvány is, különböző gyógynövények minősítésére, ahol már minőségi szinteket és különbséget is meghatároz a szabvány. És akkor nyilván a különböző minősített minőségű drogot más-más célra lehet felhasználni, fűszerként sokkal kevesebb a követelmény, mint egy gyermekgyógyszerrel gondolkodik. Jellemzően a minősítését a drognak nem a gyártó, előállító, termesztő végzi el, ő persze nyilván lehetőség erre van, hanem jelenleg a belső csak a saját laboratóriumában nézik meg, és ő kéri azt, hogy vizsgáltassák meg, minősítsék mind a hatóanyag tartalmát, mind az egyik szennyezőanyag tartalmát, azon a kedvesen később szólnék. Export szempontjából jelenleg bárki exportálhat, historikusan aztán nem annyira érdekes mendőfarmat, illetve a Medintex foglalkozott ezekkel, de az jellemző, hogy rengeteg konkurens cég létezik ezen a területen is, és gyakran problémát jelent, hogy árversenyt alakítanak egymás között, és ezáltal rosszabb piaci pozícióba kerülnek. Erről aztán kevesebbet beszélnék. Ha van érdeklődő, szívesen elmondom. Nem tudom, hogy tetszőleg úgy értem, hogy most kicsit tele van és elmondom. De persze a gyűjtésre. A gyűjtés előnyei, hogy nem kell hozzá beruházás, nagyon alacsony költségekre lehet kezdeni a gyűjtési tevékenységet, nem igazán nagy szakértelem kell hozzá. Nyilván egy szakértő fontos, aki a gyűjtőket be tudja tanítani és felügyelni tudja. A hátránya az, hogy változó minőségű, a gyűjtött anyag változó mennyiségben lehet gyűjteni, évvégre más mennyiségben jönnek más-más növények. Az említett Orbán's fű például idén található, tavaly egyáltalán nem volt, és a tavaly 5 évben pedig nagyon nagy mennyiségben jött elő. Itt a tavaszi időszak szárassága és a bűnösséget nagyon sokban befolyásolja. Milyen növényt tud csírezni és növekedni.
illetve nyilván az élőhelyek is más-más módon megközelíthetők, és gyakran nem könnyen közelíthető meg a növénynek a élőhelye. Gyógynövények termesztése vonása az több szempontból fontos irányzat, csak példaképpen mondom, hogy a németországi gyógyszergyárak nagy felvásárlói volt a gyógynövényes magyarországi növényalapanyagoknak, és aztán egy 10 éves időszak tellett, 10 évvel ezelőtt a német kormány külön támogatta a hazai fajta nemesítéseket. És kidolgozták a termesztési technológiát azoknak a növényeknek, amit a német alföldön el megtermesztettük, de egyébként valóban tőlünk importálták őket, és azóta megszűnt az import, egy jelentős visszaesés volt például emiatt. És nem kellett hozzá másik annyi, hogy a megfelelő kertész fajta nemesítőknek meglegyen az a támogatása, hogy biztonsággal tudjanak kísérletezni ezeket a növényfajokkal. Sajnos nálunk ez a fókuszból kikerült ez a tevékenység, úgyhogy ilyen értelemben elmaradásunk van elég jelentős a termesztésben a másnál. Illetve az is igaz, hogy a korábbi Magyarországon nemesített fajtáknak van ez a lejárati ideje, amíg a fajta volt valami él, azon most már kezdenek kifutni és lejárni. Nagyon sok növényfaj válik védetté, a gyűjtési mennyiség csökken, de szaporítóanyag gyártása és a növényfaj fenntartása egyre fontosabb lesz. A Magyarország, a Kárpát-medence egy olyan körzet, ahol nagyon sokféle növénynek vagyunk képesek a szaporítóanyagát magját előállítani. Ennek ellenére, ha valaki agráriummal foglalkozik, akkor tapasztalja azt, hogy a vetőmag beszerzése az külön szabályok szerint működik, és külön fémzáras vetőmag beszerzését kell igazolni a termesztőnek ahhoz, hogy megfelelő támogatásokat megkapassa a területében. Nagyon gyakran biominősítésű vetőmagot kérnek, és nagyon gyakran előfordul az, hogyha megnézzük a gazdák a lehetőséget, hogy Magyarországon nem, csak külföldi forrásban lehet magukat kapni. Ennek a nagyon egyszerű hozzá joga van, maga ez az ezügyes minősítés, valószínűleg megjön a eljárás, és hazai terveztük ezt nem vállalják be, és a mag forgalmazók szemfüles módon megvesznek egy külföldi kis mennyiségű tételt, tehát hazai maggal felhívítják, és úgy forgalmaznak, mint a külföldi származású lenne. Az valóságban ez így működik, sajnos ez nem a, sem a jogalkotóknak a szándéka, hanem ez volt, se pedig a számunk kérdése a magjelöletnek nem ez a jó feladása. Ilyen szempontból is fontos lehetne az, hogy a hazai jövény nemesítés, a szakadó előállítás egy kontrolláltabb módon történjen. Ugyanis maga a szaporító anyag az egy elég jelentős piacot jelent a gyógynövényes iparon belül is. Ha a klasszikus termelést nézzük, ugye van egy szaporítási fejezés, vagy betonmagról, vagy valami klórozásos eljárással előállítva a növényparátákat, vagy kiújtják a termőföldre, ott a gazda gondozza őket egészen az aratásig, utána elkerül feldolgozóba, ahol a megfelelő hatalmat kinyerjük a növényekből. És ahogy a szempontokat látjuk, a gyűjtött növények nagy morfológiai és kémiai nyilvánzatással rendelkeznek, hogy más mennyiségű hatóanyag méretű a növény. És a termesztésben varázsnak a célja nagyon gyakran egy kiegyensúlyozott minőségnek és mennyiségi követelménynek megfelelő dolg előállítása. Amennyiben agrármódszerekkel akarjuk termesztésbe vonni a növényeket, vagy megpróbáljuk minélni azt a környezetet, ami a természetben is található, vagy pedig megpróbáljuk nemesíteni ezt a növényfajt. Érdekli, hogy a gazdafajta nemesítés beszéljük erről a témáról, hogy az nem tartozik annyira most itt a kedvetlődőkörében. Ha valamit tudják, akkor szívesen beszélek róla, hogy milyen nemesítési módszerekkel tudunk dolgozni. Gondozás szaporításnak milyen eszközei vannak. Tulajdonképpen itt a kedvő is megfigyelhető nálunk alapvetően a növényeket vagy magról, vagy dugványról, kiosztással, gyökérdugványról, vagy bújtással szaporítjuk. Bújtás azt jelenti, hogy egy részét a földre levezetjük, az gyökeresebb kezdés, akkor abból egy újabb növényt tudunk kapni. Tulajdonképpen ez is a hivatalan szaporításnak az egyik módja. Ezeket a lépéseket külön-külön is lehet elvégezni, és a gyógynövényiparágban is jellemző, hogy kezd kialakulni egyfajta szaporodás. Egyik oldalon csak a szaporítóanyag előállítására, a másik oldalon pedig a feldolgozási folyamatoknak a támogatására. Jó, én ennyit mondanék most itt el.